hanem volt, volt egyszer mindjárt olyan nagy volt a csend körülöttük, hogy tisztán lehetett érteni, amit egymással beszélgettek. Az volt első. Én vagyok a béke, de az emberek nem képesek életben tartani, azt hiszem el fogok aludni. Néhány pillanat múlva már csak egy vékonyabb füstölgő kanóc emlékeztetett a hajdal fényesen tündöklő lányra. A második azt mondta, én vagyok a hiú. Sajnos az emberek fölöslegesnek tartanak, nincs értelme tovább élni. Azt hiszem, el fogom aludni. Következő pillanatban egy enyhe tuvallal kioltotta a lángot. Szomorúan így szólt a harmadik. Én a szeretet vagyok, nincs már erőm tovább élni. Az emberek nem röldnek velem, semmibe veszik, hogy milyen nagy szükségük van rá. Eszel ki is hajult. Hirtelen belépett egy gyermek, mikor meglátta a három kialudt gyertyát, felkiáltott. De hát mi történt? Nektek egész éveket kellene minden. Nektek mindig égetek kellene. Elkeseredésében hirtelen sírva kapart. Ekkor megszólalt a negyedik gyertya. Ne félj, amíg nekem van lángom, újra meg tudjuk gyújtani a többi gyertyát. Én vagyok a rend. A gyermek szemet felragyogott, megragadta a még égő gyertyát, s lángjával új életre keltette a többit. Lányom vissza, állj a sorban. Soha ki ne aludjon bennünk a remény. Hadd legyünk eszköz a kezedben, amely segít megőrizni gyermekeink szívében a hit, remény, szeretet és béke lángjai. Amen.